nagyon jó, óriási élmény itt lenni. Nagyon jó, már nagyon várom a holnapot, ma estét is, de igazából a holnapot, hogy minden jó legyen. És úgy szerintem jól fölkészültünk, úgyhogy nagyon-nagyon pozitívan már várom az egészet. Hát csak egy új overall kéne. Fék, Merúzra jobb 2, Putin bukkant őből a 100 felálltákba, a 12-2-es az Oszlopnál. Jobb, majd 5-tel jobb 2 már átvékezett, mert a bal 12 vége ugrik. Bal 11 padló, üt, majd 60, sima jobb padló a vége a plánál, majd 120 bukkan átvékezett, bal 22, 2 gumitobám. Én mondjam? Mondja. Óriási élmény, nekem ez volt az első EB gyorsasági győzelmem abszolút, hogy én nagyon boldog vagyok most, meg nagyon örül. Úgy gondolom, hogy amit elterveztünk tegnap este, azt meg tudtuk megcsinálni az első körbe. Minden nagyon jól alakult, nagyon nagy szerencsénk volt ezzel, illetve jól választottunk, hogy a második helyen megyünk, nekünk nem volt annyira felhordásos a pálya, főleg ez a 2-es gyorsra igaz szerintem, hogy ott nagyon tudtunk lépni. Úgyhogy alapjában véve szerintem jó a ritmusunk, jó minden, az itiner jó, most átírtuk a dolgokat, ami esetleg koszosabb lehet, vagy felhordásosabb, és megyünk neki a következő körnek, de ugyanebben a ritmusba akarunk menni, nem akarunk rátenni egyáltalán. És 30 célba leszünk, nyomdát. Lassú volt? Nem, szerintem nem. Szerintem nagyon jó volt. Bátor voltál. Összeszedetten mentünk, nem volt benne egyetlen rizikós pont sem. Biztos vagyok benne, hogy kívülről azt gondolják megint az emberek, hogy megyünk, mint a nem normális, de ez tényleg nem így van. Kiegyensúlyozottan megyünk, hamarabb próbálok fékezni, próbálunk kigyorsításra menni. Van némi olyan fajta technikai problémánk, hogy a Popov azon a 4 gyorságén kb. 8-10-szer összesen kinyitott, úgyhogy azért vannak bizonyos részek, ahol ott is vagyunk, de tényleg nem érzem túlfeszítve a dolgokat, próbálunk összeszedetten menni. Szerintem jól választottunk rajtpozíciót, és reálisan nézve nekem nagyon-nagyon erőn felül, vagy nagyon-nagyon vártnál felül van ez az egész eredmény. Nem gondoltam, hogy ennyire sima autózással ennyire az elejébe tudunk menni, és az a meglepő, hogy a helyiekhez képest is gyorsak vagyunk, meg az EB mezőnyhöz is. Nyilván nagyon örülünk neki, de nincsenek elvárások, hogy mindenképp top 3 vagy top 5-be kell lenni. Szeretnénk élvezni a versenyzést, és szeretnénk mai nap célba érni, és akkor holnap meglátjuk, hogy mit tudunk ebből kihozni. Ja, és óriási élmény látni a sok magyar zászlót kint a gyorson, bár amennyit látok belőle, amikor föl tudok nézni a tempónál.
de ezt a szeretetet így átélni így testközelből, amit ők eddig kaptak, és most én is megélhettem, hát óriási élmény, úgyhogy köszönöm a szurkolóknak itt is. Jobb padló, 30 bukka középen padló, majd 60 végen, majd még jobb 44 szűk, második, 60 le, jobb 32-vel kigyorsítasz, abból a jobb 11 az majd padló, és 60 le, nagy fék a bal kettőből, a jobb kettő az nagyot ugrik. Hát dolgozom föl éppen az érzéseket. Nem tudom, nagyon jól összejött szerintem ez a nap minden szempontból. Óriási élmény volt, csak ezt tudom mondani. És mindez úgy, hogy igazából én úgy érzem, meg a Mix is, hogy nem vállaltunk nagy kockázatot. Persze iszonyatosan gyorsan mentünk, meg olyan nagy a tempó, de egyikünk se érezte azt, hogy túl lenne feszítve, vagy esetleg nem lennénk a helyzet magaslatán, úgyhogy úgy gondolom, hogy mindenképpen nagyon jól össze tudtunk dolgozni, és jó munkát tudtunk végezni, de próbálom földolgozni még az érzéseket, szerintem a Mixi is, azért ez egy óriási dolog ránézni a végén a táblára, és látni azt, hogy másodikak vagyunk ilyen nevek között. Holnap ezt ugyanígy kell továbbvinni valahogy ebbe a tempóba, meg ebbe a ritmusban, mert szerintem a ritmusunk az most nagyon jó megvan, nagyon jó az összhang is, én azt érzem, ő is azt mondja, legalábbis nekem. úgyhogy nem tudom, óriási élmény. Nagyon sokat beszélgettünk az etapokon, már itt próbáljuk összerakni a gyorsot. Mixi már most, megmondom őszintén, most így a harmadik versenyen kezdem megszokni az ő kéréseit, hogy mikor, hogy, amikor kiszállunk, mit kell csinálni, hogy kell csinálni. Most már úgy kezdünk rátalálni szerintem így egymásra ezen a szinten is, nem csak az autóból belül. Egyetlen egyszer volt, hogy rászóltam, hogy egy kicsit vegyen vissza, de utána megbeszéltük, hogy igazából nem is biztos az, hogy túl lett volna feszítve, inkább nekem sok esetben még föl kell fognom, hogy az autó meg tudja csinálni ezeket a dolgokat, inkább így fogalmaznám meg. Úgyhogy egyszer volt ilyen, ő is egyszer-kétszer rám szólt, hogy néha föl kell fognom a tempót, és úgy vár az ember, de úgy gondolom, hogy mind a kettőnk részéről úgy próbáltunk 97,3%-ot hozni. Hát én a top 5-ben benne tudunk maradni, akkor azt mindenképpen. Persze ezt az eredményt mindenképpen aláírnám. De én azt gondolom, hogy ne hamarkodjuk el a dolgokat, és próbáljuk meg végigcsinálni ugyanezzel a lendülettel a holnapi napot, ugyanilyen pontosan, ugyanilyen tisztán úgymond, és akkor szerintem meg lesz az eredménye. Én mindenképpen ezek után most már azért az ember szeretne a top 5-ben benne lenni. Hát óriási érzés, ugye nyilván ennek a rengeteg évnek a munkája valamilyen szinten picit most kijött. Soha nem gondoltam volna azt, hogy egy nap végén így fogunk beszélgetni, még ha titkon persze erre nagyon is vágytam, és amikor elkezdtem ezt az egészet csinálni, főleg az EB-nek a dolgait, akkor ez lett volna a fő cél, hogy egyszer így beszélgessünk, de az, hogy egy Barum Rallyn itt állunk a Jan Kopecki mögött 10-12-15 másodpercre egy ilyen nap után, ez számomra ilyen elképzelhetetlen és hihetetlen érzés. Csak célba kell érnünk. A célba érünk, a tempónk úgyis megvan, az már látszódik, úgyhogy a célba érésre, és hát mindenki arra vágyik, úgy szerintem azért csapaton belül, meg úgymond a szurkolók is tényleg óriási szurkolást kapunk, egyszerűen hihetetlen, hogy mennyien kilágot akadnak miattunk Magyarországra, és mennyien várnak. Minden egyes pályán látunk legalább 3-5 molinót, meg nyilván rengeteg füstbombát és szurkolást, óriási dolog, de tényleg csak az lenne a fő cél most, hogy célba érjünk, és egy célba érjünk, akkor biztos, hogy az eredmény is meg lesz.
száz le, türelmes, Gurit, nagyon szép 100 le. Sima jobb padlóból, 70 nagy fék jön a kitérő jobb, 45-ből, a bal 4 patkaból a jobb 2 padló ki. Megmondom őszintén, fáradt vagyok, ez a napi 4-5 óra alvás, ez most a vasárnapra azért már kimerítő. Maga a beöltözés, kiöltözés, meg ilyenek azok vesznek ki erőt. Mikor benn vagyunk a gyorsaságon, akkor azt érzem, hogy bármennyit tudnánk menni, és nagyon összeszedettek vagyunk, nagyon jó, nagyon egyenletesen megyünk, nincs benne kockázat, nincs benne túlcsúszás. Úgyhogy picit fáradt vagyok, megmondom őszintén, de várom már, hogy vége legyen, és amire mindenki vár, arra mi is. Ami nyilván a dobogó lenne a fő cél. Picit tudtunk közeledni ugye Kopeckihez, de nyilván nem ez a cél. Azt gondolom, hogy innen már ezt csak mit fogjuk tudni elbukni, úgyhogy mindenképp célba kell érni, csak az lebeg a szemünk előtt. Visszamenni nem szeretnék, mert félek, hogy akkor indokolatlan dolgok fognak bekövetkezni, vagy olyan rumlik, de gyorsulni nem akarunk már. Nagy tempó, ahol 200 vége jobban, és ott a jobb 55, másodikos murva, a széles. Így a hókocsis. Sima végekés 30 bukkal, eltűnik a bahuszárom, nem ugratunk nagyot, nem ugratunk nagyot, 60 dobál. És a bal 11 padló így a jó, ból a jobb 11 padló vége fel, és utána az 50 korlát végénél a bal 11 átbukkan padló vége, nagy fék 80, fék jobb 35, találj bele, és 20 bukkan középen padlóval, a 60 át, megcsináltuk bal 11 padló, és a bokornál a célban meg, kurva élet, köszi, megcsináltuk, gratulálok, köszönöm, megcsináltuk volt. Very good job. Thank you. Congrats for the whole season. And in second, Magnus, Miklos Cholos and Victor Var. Representing Agrotech Skoda Rally Team, Jan Kopecki and Jan Holashek. Nagyon sok minden eszembe jutott a múltból, az elmúlt 2019 óta, mióta így szorosan együtt dolgozunk a Mixékkel, csapatával, az apjával, a mérnökével, aki egy fantasztikus ember, és mikor gondok voltak, mikor problémák, gödrök, akkor mindig én voltam a pozitív a csapatban, és mindig mondtam azt, hogy meg fogjuk oldani, nyugi, kijövünk ebből. Azért rengeteg olyan sztori volt, ami elmúlt pár évünkben, amikor akkor éppen abban a helyzetben egy lyukas garast nem adtunk volna a folytatásért. És az az iszonyatosan sok munka, az az iszonyatosan sok energia, meg pénz, lemondás, álmatlan éjszaka. Ez azért volt, mert hittünk ebben a fiúban, ebben a csapatban.
és személy szerint nagyon, és tudtuk azt, hogy egyszer ezek az álmok ezek be fognak következni, és most van az a pillanat, amikor ez beérett gyakorlatilag, ez az elképesztően sok munka. A világ legösszetettebb sportjában feljönni ekkora gödrökből, főleg az idei gödörből, ide azt mondom, az egyik legnehezebb verseny a Barum Rally, és itt ilyen kiegyensúlyozottan menni, és ilyen simán hozni a gyorsasági szakaszokon a nagyon jó eredményeket, a helyieket megszorongatva, ez abszolút most éred be. Óriási élmény. Soha nem gondoltam volna egyszer itt fogunk állni tényleg, mikor elkezdtük ezt az egész sportot. Nyilván Kopeckit csak néztük mindig a tévéből. Óriási élmény volt vele harcolni, és igazából nekem az a legjobb mindig, hogy én mindig úgy szeretek versenyezni vagy győzni, hogy a pályán dőljön el, és hogy ennyire közel tudtunk hozzá autózni 2 napon keresztül, 200 km-en keresztül, ez valami szenzációs. Azt gondolom, hogy benne még volt tartalék, részben bennünk is, de azért jöttünk egy jó tempót. Kicsit próbáltunk változtatni a stílusomon, vagy próbáltam magamon változtatni. Szerintem jó irányba haladunk, úgyhogy én nagyon örülök ennek. Tényleg nagyon köszönöm a sok szurkolást, hogy köszönjük. Nyilván csúnya ezt mondani, de anyagilag is ugye, hogy a karosszériában, meg ott az elején beleszálltatok elég sok dologban, az egy óriási löket volt a csapat számára, hogy el tudtunk indulni az úton. De úgy gondolom, hogy ez az elmúlt 2,5 verseny, ugye itt a Róma, Veszprém, és ez bőven kárpótolta, úgyhogy nem tudom, azt gondolom, hogy a csúcson vagyunk, de nagyon bízok benne, hogy nem, de hát ez óriási eredmény egy Barum Rallyt így lehozni. Ezt aki még nem indult ezen a Barum Rallyn, az nem tudja, aki meg viszont már végigcsinálta, akár sofőrként, akár csak csapatvezetőként, vagy navigátorként, az pontosan nagyon jól tudja, hogy ez mekkora értéke van ennek az eredménynek, főleg úgy, hogy az első egy Jan Kopecki lett. A többiek, a helyi cseheket, a éllovas padlont is, mindenkit gyakorlatilag magunk mögött tudtunk taszítani, ez egy óriási dolog, nagyon boldog vagyok, nehéz mit mondani, megmondom őszintén. Most én mit mondjak, amikor mindent elmondott, én nem tudom, nem találom a szavakat, tényleg. Akár is ez a pályafutásom csúcsa, nem gondoltam volna, volt egy ilyen álom, hogy lehetünk jobogon, de ez csak így a fejemben volt, és nem volt komoly, csak egy ilyen, hogy, és ez a harmadik hely volt, hogy mondom, mi lenne a harmadikek lennénk, de tényleg volt bennem egy ilyen, de ez csak egy ilyen álom volt, ami most beteljesült, és egyszerűen nem hiszem el, úgyhogy köszönjük a szurkolást mindenkinek, óriási élmény volt ennyi magyar zászló között, meg érezni ezt a szeretetet, ezt a rengeteg üzenetet, a sok kommentet, egyszerűen óriási dolog itt lenni így, és szerintem ez nagyon büszkék kell, hogy legyünk erre, mert egy Barum Rallyn másodikként lenni, szerintem az egyik legnehezebb verseny az EB futamok során, és hát nem tudom, tényleg. És kiinnék ebből egyet legszívesebb. Egyszerűen óriás, és köszönöm szépen a Mixinek a lehetőséget, még az egész csapatnak, fantasztikusan érzem magam velük, és így szeretném kiemelni, hogy Ati, ez a te győzelmed is mindenképpen, és köszönöm, hogy helyet adtál nekem, mert ez valamilyen szinten téged illet, mert 8 évig te építetted ezt fel, úgyhogy köszönöm, tesó. Itt. Várom a kérdéseket tőle. Gondoltak volna Kanáriban? Ott álltál te is, tudod, hogy hol voltunk. Tudod, hogy miben voltunk benne? Abszolút nem. Ez még nem neked szól, majd jövőre. Nagyon nehéz verseny volt, basszus. Nem, amúgy abszolút nem gondoltam volna, de az a durva, hogy majdnem eljutottam arra a szintre, hogy már magamban se bíztam, de örülök, hogy kitartottam. Valamiben bízottam el. Kurva jó aszfalt. Egy fenomenakali, azt azért hozzá kell tenni.
amit produkál a pályán, meg ahogy csinálja a dolgokat, meg ahogy készül rá tényleg le a kalappal, szóval bárki bármit mondhat. Magasan a legnagyobb mester az országnak most szerintem, úgyhogy ez be is bizonyította most, úgyhogy tényleg óriási élmény vele menni, óriási ilyen tempóval menni, tényleg óriási. Most elmekesszünk egy cigit. Jaj, Mixi. Itt jöttünk az utolsó, nem néztem. Meg sem néztem, azt nem is érdekel. Szerintem nagyobb pulzusom volt, mint neked. EVRC az hamarabb beröglik, bazzeg. Bazd meg, 5. idő csak. Fantastic drive. Very nice. Thank you. Thank you. Well done. What do you think about him? Very good. I'm looking forward to see him in Hungary. Really looking forward. Where will be the first? Well, in my heart is the first, then I don't know. But listen to Thomas, eh? Listen to Thomas, okay? Oh, serious, well done. Thank you. Thank you. Aj, bazd meg. Aj, bazd meg, adjatok passzonyra. Hát nehéz ezt elmondani most, de a mérnökünkkel Csabival a műhelybe, és az esélyeket latolgatva, mezőnyt nézegetve, hogy hol fogunk végezni. Ugye a többieket beszéltük, hogy ő hol fog végezni, ő hol fog, másik srác, harmadik, és akkor mindig, hát Csabi az 5. lesz, 6. Ő is. És akkor kérdeztem, Csabi, akkor ki lesz az első 4-be, hogyha mindenki a 5., 6. helyen. Nyilván ember bízik benne, meg reménykedik benne, hogy Mixi nagyon ügyes, hogy valahol az elejébe végzünk, de én úgy gondoltam, hogy egy ilyen 6-ban mindig azt beszéljük Csabival, mérnökünkkel, hogy 5., 6. hely, hogyha Mixi végig tudja a tempóját csinálni, nincs defekt, nincs baj, autó kibírja, akkor ebben a mezőnyben neki ott valahol az első 6-ban van a helye. Szóval ebbe bíztunk. Ebben nem, ebbe szerintem még álmába se reménykedett egyik csapattag se, hogy második hely is lehet belőle. Első nap után hogyan változott az 5., 6. hely? Már közébb akartad a fejét? Igen, az első nap után azért már ott reménykedtünk, és már csak azt mondtam Mixinek folyamatosan, hogy csak ezt próbálja beosztani. De még akkor is azt mondtuk, hogy ha 4., 5. hely megvan, az is egy álom. Emlékszel arra a pillanatra, amikor a Kanári-szigeteken ott a roncs mellett ott a fűbe kószáltunk? Hát ja, nem a fűbe, a sziklák között. Hát a sziklák között. Még most is volt egy hatása annak a sziklák közötti sétának, mert ugye amikor a váltót szedtük össze ott, ami kb. 200 métert gurult a sziklák között, annak egy alkatrészeit most megadta magát a kocsiba, mert nyilván az új váltó az úgy jött, hogy az elektromos alkatrészek és szenzorok nem voltak rajta, aztán itt vittük be Mixinek a rajtceremóniára az autót, aztán egyszer csak elment a sebességkijelzés. Magyarul a km/h azt nem mutatta az autónak a sebességét, és azt akkor észrevettük, visszahoztuk még utána az autót, aztán az a szenzor az még akkor kaphatott egy olyat, hogy eddig bírta, úgyhogy hát így utólag nem volt jó az a séta ott a sziklák között, nem volt egy nagy élmény magyarul. De akkor mondtál nekem olyat, hogy hazamész, megvered a gyereket úgy, hogyha ha ezt nem hagyja az abban. Néha nem sok kell már hozzá, igen, mert már a tavalyi barumnál is ugye ment egy kis vita köztünk, már akkor sem akartam, hogy folytassa, mert nyilván látom, hogy sikeres, de azért féltem. Akkor ez így csak megérte folytatni, nem? Tehát csak megérte megszerelni ezt a roncsot, és csak megérte hagyni, hogy legyen még neki esélye. Hát jó, de ezt inkább ne vedd.
C'è Renzi, a spoustu volume. Nell'ultima classificazione illustrativa si capisce stato il vincitore